Gyerekek, nézzék meg a portékát, amit Asztiófiából hoztunk erre a remek vásárra. Nézzék meg a portékát, remélem mindenki örömételi benne, és mindenki megfelelően licitál erre az árura. Mindenki megtalálja számítását, férfit nem, viszont nőt, hölgyet annál többen. Lássuk először a barbár területen a leigázott népek egyik gyönyörű látszemély. Vivianus! Fiatal, jó karban lévő, gyönyörűséges lány! Nézzék a csípőjét, termékenységre abszolút alkalmas! Kapálni tud? Mosni, főzni, takarítani? Tud kapálni! Fogai? Munkára alkalmas! Mutasd a fogaidat, kutya! Akarom? Jaj, nem mondod. Gyönyörűséges, ápol, életerős, jó karban lévő, gyönyörűséges teremtés. A katonaságon kívül bármire alkalmas. Kikiáltási ára 3 szesztercius. Mennyit mondtál? 3. És az auguszban mit jelent? Mert az augusz lehet itt verni. Jó, verni bármikor bármit tud. Én azon túl vagyok. 2. De maradjunk abban, hogy 4 az augusz. 4. Annyi pénzét senkinek nincs. Te rabló vagy kalmár? 2. Nézzétek meg ezt az életerős tombot, ezt a lábat. Azért, egy az egyik lábáért, egy a másik. Fordítsd meg, egyéb idomokra vagyunk kíváncsiak. Nem csak... Nézd meg! Gyönyörűséges, erős, izgos, hátát, Megnézzük, hogy mennyire remek. hallod? Erre rácsap, még este is ennek, mikor hazajössz. 3 bedobva. Jaj, többet először. Egyet mérjünk, hogyha rendben van minden, akkor viszem többé. Jaj, hát azt már elsütött. Méretfüggő. Ami a Gabi kezében van, azt úgy hívják egyébként szakszóval, dugós idomszer jön. 3 másodszor. 3 harmadszor el kell. Akkor mérjünk valami más. Ott a gazdája, nem nekem kellett kapálni, nem tudom. Gyönyörűséges. Gyere csak! Ha ez a vásár így telik, akkor boldogok lesznek. Mondd meg, hogy most egy kör, azt így És most nézzük, az egyik legszebb állomány. De mivel termeténél fogva eléggé kicsi, ezért úgy gondoltam, hogy nektek szintén 3 kínálom őket. Fiatalok, frissek, gyönyörűek, rendkívül jól táncolnak. Aranydíjasok szabadon versenyen. Laniszta, fiú nincs. Akkor táncoljanak, jó, táncoljanak, nézzük. Minden, hogy ez a lány minden férfi van felé. Jaj, hát Istenem, az én liblingem. Viszem. 2 adok értük. 3 a kikiáltási ár. Gerván, Biblinget. 3 megadom. 3 először. Várj, először mozog. Látjátok? Az jó, Táncoljatok. Táncoljatok. Rabszolgatás, Laniszta! Engedetlen rabszolgát akarsz eladni. Gyerünk, tempósan. Laniszta, mozd! 4! Ott a 4! 5! Kiváló! Hallgassuk még az ajánlatokat! Higgyétek el! Ennél jobb vásárt nem tehettek! Fiatalok! Gyönyörűek! Aranyszal való versenyesek! És egyébként még százszor is kiválóan! Szóval... A beteg köhös! A másik Laniszta! 3!
foga van, nézd meg, nézd meg! Beteg kiköpi a tüdejét! 2,5! Nem lopó, rabló vagy, nem kereskedő! Mozduljatok meg! Nézd, gyönyörűek, mindenki! Oda nézd, mindenki olyan, mint a friss rapogós hús! Szóval maradunk az 5-nél. Legyen 5. De akkor még valamit kérek mellé. Tele boros pohar. Hozzáteszem, ez nem királyság műsor, nem a Rózsa Gyuri műsora. Mert mind a 2000 évvel később született. Te kereskedő vagy, te kalmár vagy. Igen. Mi az, hogy nem akarod eladni az árut? Szeretném eladni, de ennél gyönyörűbbeket inkább megtartom magamnak. Mit kezdesz el Alice? 10 év és 3 nyithatom. Hol De lesz mi 10 leszel év te 10 múlva? év múlva? De mi leszel? Egy gózoló! Ja, ráadásul eunuk. Emberek, lássuk be! Az egyik szőke a másikban, a Jó, 5 ér elviszem. 5 ér viszem. 5 először! Érted, adok 8-at. Bocs! 5 először! 5-öt megadom én. 5 másodszor! Jól gondoljátok meg! Nézzétek ezeket a sportos lábakat! Mutasd a térdét, Adrián. A hullafoltos, csupa ki. Ioannusból származza! Hogy válsz velük? 5 harmadszor! Elkeltek! Ma